Top 5 stresszoldó módszer, amit még sosem próbáltál ki. Első. Kézírásos hálanapló, de fordítva. Írd le esténként visszafelé, jobbról balra, hogy miért vagy hálás. Ez leköti az agyad, kizökkent a napi mókuskerékből, és aktiválja a kreatív, megnyugtató agyizónákat. Második. Erdőfürdőzés, japán módszer stresszre. Nem túra, nem sport, csak séta egy erdőben teljes csendben. A japán Shinrin-yoku módszer bizonyítottan csökkenti a kortizol szintet. Mielőtt folytatjuk a többi meglepő módszerrel, kérlek iratkozz fel, hogy támogasd a munkám, és ne maradj le a következő videóról sem. Harmadik. 432 Hz-es zenehallgatás. A 432 Hz-re hangolt zene egyesek szerint természetesebb rezonanciában van az emberi testtel, és mélyebb relaxációt okoz, mint a megszokott 440 Hz-es zene. Negyedik. Jéghideg kézmerítés 30 másodpercig. Ha pánik törne rád, merítsd a kezed hideg vízbe fél percre, lelassítja a pulzust és visszahoz a jelenbe. Használják sportolók és katonák is. Ötödik. Bilaterális stimuláció saját kezüleg. Lassú kopogás váltott kézzel a combodon. Bal, jobb. Az EMDR terápiában is használják traumaoldásra, és nagyon hatásos stressz esetén is. Melyiket ismerted, és melyiket fogod legközelebb kipróbálni, amikor stresszes vagy? Írd meg kommentben!